Mondjuk ilyen lábunk ugyan nincsen, Retro Schoolban vagyunk, legalábbis 2 tag, Joey, valamint jó magam Zola, és én azt kell elmondjam, hogy jó magam, hogyha most mennék egyetemre, tudni, hogy a Szent Istvánra mennék. Az biztos, mert Csömöri vagyok, és gondolom nekem tök közel van. Nekem is közel van, gondolom, hogyha lemegyek hozzátok, és le is fogok menni egyszer, sőt, voltam már többször. Reméljük, hogy meghívtok minket, viszont az E-foton kit szeretünk, kit támogatunk? A Szent István Egyetemet! Ha most mennék egyetemre, én a Szent Istvánémet választom, de nem akármelyiket, hanem az Agrártudomány Gödöllő. mert az közel van hozzám, mert én Csömöri vagyok. Én pedig 60-ból jöttem, és egyébként Pesten lakom. Közel van a 2 megye egymáshoz, és megyünk Pécsre az E-fotra zenélni. A pulóverek beleért a C-durban, ezért nem hallhattátok jól, úgyhogy most megismétlem, hogy... Szent István Egyetem, E-fot, Pécs. Gyertek oda, mi veletek leszünk. Retro School Band Rules.